Nettanár, maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit! Miért hisszük, hogy nincs egyedül az élet a világegyetemben? Üdvözöllek a Nettanár csatornán! A mai napon arról fogunk beszélni, hogy miért gondolja az emberiség régóta, hogy nem vagyunk egyedül az univerzumban. Kérlek, maradj velem, utána pedig beszélgessünk róla a komment szekcióban. Valami egészen különleges van abban, ahogyan az ember az égre néz. Nem csak a csillagokat látjuk, hanem a kérdést is. Lehet, hogy ott fent valaki más is néz vissza ránk? Ez nem új gondolat. Már az ókori görögök is eljátszottak a gondolattal, hogy talán más világok is léteznek. Sőt, talán más lakók is. Az igazi fordulat azonban a 16. század végén következett be, amikor Galileo és Kepler rájöttek, a Föld nem a világ mindenség középpontja. Amint ez világossá vált, felmerült egy további kérdés is. Ha a Föld csak egy a sok bolygó közül, akkor lehet, hogy másutt is vannak lakott világok. Giordano Bruno például már 1584-ben azt állította, hogy az univerzumban számtalan nap létezik, és mindegyiket bolygók keringik körül, pont, mint a mi napunkat a Föld. Persze Bruno ezért mágián végezte, de az elképzelése túlélte őt. Ahogy a távcsövek egyre erősebbek lettek, az emberiség kíváncsisága is nőtt. A 19. században például egy amerikai csillagász, bizonyos Percival Lowell azt állította, hogy csatornákat lát a Marson. Ember alkotta csatornákat, amelyek talán vizet szállítanak a sarki jégtakarókból a kiszáradó egyenlítő felé. A tudomány ezt később megcáfolta, de a képzelet elszabadult. Megszületett a harcias marslakók mítosza, és nem csak a Marsot övezte romantikus kíváncsiság. A Vénuszról, mivel teljesen felhők borítják, azt képzelték, hogy egy buja esőerdős, forró, de élhető világ lehet. Ray Bradbury novelláiban például a Vénuszon sosem áll el az eső, míg más írók színkoradeli dzsungelbolygónak képzelték. Tudományos alapon nehéz lett volna ezt megerősíteni, de az ismeretlenség mindig jó táptalaja a képzeletnek. A 20. század második fenében jött a kiózanodás. Ahogy a robotok eljutottak a Marsra és a Vénuszra, világossá vált. Se csatornák, se dzsungelek, se lények. A Holdra lépve sem találtunk semmit, csak port és krátereket. A Merkur például forróbb, mint egy pizzasütő kemence nappal, és dermesztően hideg éjjel, semmi esély az életre. A gázóriások, Jupiter, Szaturnusz és társaik ugyan izgalmasak, de túl extrémek ahhoz, hogy bármi hasonlót rejtsenek, mint amit mi élettérnek nevezünk. Ez a felismerés persze sokakat elkeserített. Ha a saját naprendszerünk ilyen sivár, talán tényleg egyedül vagyunk? Igen ám, de akkor jött az ellenreakció. Rájöttünk ugyanis, hogy az univerzum hatalmas. És most nem csak arról van szó, hogy nagy, hanem felfoghatatlanul hatalmas. Több mint 13 milliárd fényév átmérőjű, és egyre csak tágul. És ami a legfontosabb, egyre több bizonyíték utal arra, hogy más csillagok körül is keringenek bolygók. Rengeteg. Ma már tudjuk, a naprendszerek nem ritkák, hanem alapértelmezettek. Vagyis, ha csak néhány százalékukban is lenne egy Földhöz hasonló bolygó, az még mindig több milliárd második Földet jelenthet. És ha már itt, a mi bolygónkon kialakult az élet, akkor miért ne történhetne meg máshol is? Ez a gondolat alapozza meg az úgynevezett földközpontú keresést, olyan bolygókat keresünk, ahol van folyékony víz, stabil légkör, megfelelő hőmérséklet, vagyis olyan körülményeket, mint nálunk. Mert ha már tudjuk, hogy itt működött, akkor logikus innen indulni. Ez a keressük az életet a saját képünkre típusú gondolkodás. Emberi? Igen. Tudományos? Abszolút. Persze van másik iskola is, de az már egy másik kérdés. Mitől lett a Föld ennyire különleges a naprendszeren belül? A Föld, ez a kékezöld szelíden forgó bolygó, első ránézésre nem tűnik annyira különlegesnek.
Hiszen van még 3 másik kőzetbolygó a nap körül, a Merkur, a Vénusz és a Mars. Mégis, ha közelebbről megnézzük, valami nagyon furcsa történik itt. Valami, ami sehol máshol nem látszik a környéken. Kezdjük azzal, hogy minden, amit ma ismerünk, a fák, a tengerek, a felhők, a madarak, a hangyák, mi magunk, mindez csillagporból készült. A naprendszer keletkezése nagyjából 4 milliárd 600 millió évvel ezelőtt történt, egy hatalmas gáz- és porfelhőből. Ez a csillagközi anyag valószínűleg egy közeli szupernóva lökés hulláma miatt kezdett összeomlani. És ennek a forgó, lapuló porfelhőnek a közepén gyulladt be végül a nap. De a körülötte maradó anyagból nem csak a nap lett. A körülötte keringő anyaglapkorongja apró szemcsékből kezdett összeállni. Ezek kavicsokat, majd sziklát, majd bolygókezdeményeket alkottak, bolygócsírákat. Ezek ütköztek, nőttek, olvadtak, differenciálódtak, míg nem néhány közülük elég nagy lett ahhoz, hogy bolygóként végezze. Ilyen lett a Föld is. De akkor miért nem lett ilyen a Vénusz vagy a Mars? A válasz, mert a történelem számít. A Föld nem csak jó helyen van, körülbelül 150 millió kilométerre a naptól, amit éppen optimálisnak tartunk a víz folyékony állapotához, hanem elképesztő történelmi véletlenek sorozata is közrejátszott a jelenlegi állapot kialakulásában. Például a Föld mérete pont elég nagy ahhoz, hogy megtartsa a légkörét, de nem túl nagy, hogy ne váljon gázóriássá. A Föld magja aktív és forró. Ez mozgatja a Föld kéreglemezeit, amit lemeztektonikának nevezünk, és ez az egyik legfőbb oka a hosszú távú szén-dioxid ciklusnak, ami stabilizálja a klímát. A Föld tengelye meg van billenve, ez adja az évszakokat. A forgási sebessége pont megfelelő, hogy legyenek nappalok és éjszakák, de ne pörögjön túl gyorsan vagy lassan. A mágneses tere megvédi a bolygót a napszéltől, a hold pedig, ami maga is egy különleges kataklizma eredménye. Stabilizálja a tengelydőlést, így a klíma évmilliók alatt is csak kiszámíthatóan ingadozik. És ott van a légkör. Elképesztően ritka, hogy egy bolygó légköre ennyire jóra legyen beállítva. Van benne oxigén, de nem túl sok, hogy minden meggyulladjon. Van benne széndioxid, de nem annyi, hogy bepácolódjunk. Van benne vízgőz, nitrogén, ózon. Mindenből pont annyi, hogy a Föld hűtve-fűtve legyen, napvédővel. A víz, nos, a víz folyékony. Ez önmagában más szinte egyedülálló dolog a naprendszerben. És ami még durvább, az élet meg is tartotta ezt a folyékony vizet. Sőt, visszahatott rá. Az élőlények légzése, a növények fotoszintézise, a baktériumok anyagcseréje. Ezek mind hozzájárultak ahhoz, hogy a légkör és a klíma ne boruljon fel végleg. A Föld egy önszabályozó bioszféra, egy bonyolult, de stabil rendszer. És ez még csak a természet része. A véletlenek sora azonban folytatódik. Ha a Föld egy kicsit beljebb lenne, talán úgy járt volna, mint a Vénusz. Egy pokoli üst széndioxiddal telt, kénes savval dúsított légkörrel. Ha kicsit kijjebb, mint a Mars, akkor már talán nem is tudná megtartani a levegőt, és fagyott sivatag lenne belőle. És akkor még nem is beszéltünk a galaktikus szintű véletlenekről, hogy a Föld, a tejútrendszer egy stabil, nyugodt karjában kering. Távol a szupernóvák és a fekete lyukak kaotikus környezetétől, hogy nem voltak pusztító ütközések az elmúlt pár százmillió évben, hogy a csillagunk, a nap nem túl fiatal, nem túl öreg, nem túl vad, nem túl halott. Ezért hát mondják egyes tudósok, például Peter Ward és Donald Brownlee, hogy az élet talán mindenhol ott van, de a bonyolult élet az olyan, mint te meg én, csak nagyon-nagyon ritkán jelenik meg. A Föld tehát nem csak egy bolygó a sok közül, a Föld egy kozmikus jackpot, egy gyöngyszem a sötétben, egy stabil szelídsziget az űrtomboló óceánjában, és amíg nem találunk mást, ami hasonló, addig jobb, ha megbecsüljük. Nagyon. Mit állít a ritka Föld elmélet, és miért vitatott? A tudomány egyik legmerészebb kérdése így hangzik. Ha az élet annyira univerzális, miért nem látjuk mindenhol?
A ritka föld hipotézis erre próbál választ adni, méghozzá úgy, hogy nem azt kérdezi, létezik-e élet máshol, hanem azt, létezik-e komplex, többsejtű, gondolkodó élet máshol. Ez a gondolatmenet nem pesszimista, hanem realista. Azt mondja, az egyszerű élet, például baktériumok és egysejtűek valószínűleg gyakoriak a világegyetemben, de az olyan szintű biológiai komplexitás, mint amilyen például az állatok, fák, madarak, emberek szintjén jelentkezik, az viszont ritka, mint a fehér holló. A ritka földelméletet Peter Ward paleontológus és Donald Brownlee csillagász fogalmazta meg. Szerintük rengeteg feltételnek egyszerre kell teljesülnie ahhoz, hogy egy bolygón összetett élet alakuljon ki. És ezek a feltételek nem csak különlegesek, hanem együtt szinte lehetetlenül valószínűtlenek. Ez a kulcs szó együttesen. Vegyük sorra, milyen tényezőkről van szó. Nem listaként, csak úgy embermódjára. Legyen a bolygó megfelelő távolságban a csillagától, se túl közel, se túl messze. Ne süsse agyon a nap, de ne is fagyjon be minden. Legyen megfelelő méretű, hogy meg tudja tartani a légkörét. Legyen geológiailag aktív, hogy újrahasznosítsa a szenet, szabályozza a klímát. Egy nagy kísérőhold, ami stabilizálja a forgás tengelyét. Kell neki mágneses tér, ami védi a napszéltől. És jó lenne, ha nem bombáznák túl gyakran aszteroidák. Ja, és jó, ha a bolygó nem egy sugárzással teli galaxis centrum közelében van, hanem egy nyugis, közepes csillag lakóövezetében. Lassan úgy hangzik, mintha a Föld egy lottóötös lenne, nem? És valójában ez a hasonlat nem is áll messze az igazságtól. A ritka föld elmélet szerint az élethez nem csak jó kémia és energia kell, hanem történelmi és geológiai szerencsék sorozata is. Olyan dolgok, amelyek nem garantáltak még akkor sem, ha az alapfeltételek adottak. De itt jön a vitatott rész. Vajon ez a sok feltétel tényleg annyira egyedi? Lehet, hogy csak azért hisszük, hogy ritka, mert nincs még elég adatunk. A bolygók többségét még nem is látjuk. Az exobolygók kutatása még gyerekcipőben jár. Lehet, hogy az univerzum csak most kezd felfedni néhány olyan világot, amely legalább olyan komplex, mint a Föld. Csak mi még nem értük el. A másik kritika a modell szűk látókörűsége. Ugyanis a ritka föld elmélet abból indul ki, hogy az ember a mérce. Az életet a mi képünkre keressük. A földi klíma, a földi víz, a földi légkör, mintha csak az lenne az egyetlen recept a biológiához. Holott lehet, hogy az életnek nem is kell oxigén, nem kell kék ég, sőt, lehet, hogy nem is kell napfény. Ott vannak például az extremofil baktériumok, olyan mikrobák, amik kibírják a savat, a jéghideget, a forró kéntavakat és a sugárzást is. Ezért van az, hogy sok tudós szerint a ritka föld elmélet hasznos, de nem szabad túlságosan komolyan venni. Egyfajta keret, ami segít abban, hogy hol kezdjük a keresést, de nem szabad, hogy elvakítson minket. Ha túl mereven ragaszkodunk hozzá, lehet, hogy elsétálunk az élet mellett, csak mert nem olyan, mint nálunk. A legérdekesebb benne mégis az, hogy két világkép csap össze benne, az optimizmus és a realizmus. Az egyik azt mondja, az élet bárhol felütheti a fejét. A másik, az élet ritka, mint a csillagporban megbújó gyémánt. És ami meglepő, mindkettőnek igaza lehet. Mert az egyszerű élet tényleg elférhet bárhol. De a komplex élet az lehet, hogy csak ott, ahol a csillagok is különleges dallamot játszanak össze. És épp ezért olyan értékes az a kis kék bolygó, ahol most épp hallgatod ezt a podcastot. Mi számít egyáltalán életnek, és mi nem? Az élet. Olyan szó, amit mindenki használ, de ha megkérdezed, jó, de pontosan mi az, hogy élő, akkor sokan csak vakarják a fejüket. Ha arról beszélünk, lehet-e élet máshol az univerzumban, előbb-utóbb muszáj lesz rendbe tenni, hogy mit is értünk alatta. Először is, az élet nem egy dolog, hanem egy folyamat. Olyan, mint a tánc. Nem anyagból van, hanem mozgásból, ritmusból,
összhangból. Egy elpusztult növény vagy állat anyagilag alig különbözik attól, ami még él. Mégis valami nincs már ott. Ez a valami nem mágikus lélek, hanem egy komplex, dinamikus rendszer, ami képes fenntartani önmagát. A tudomány mai állása szerint egy élőlénynek 3 dologra van feltétlenül szüksége, hogy életnek nevezhessük. 1. Legyen határa, vagyis egy jól elkülönülő szerkezete. Az élőlény nem folyatja szét magát a világba, mint egy kötfolt. Van egy burka, egy membránja, sejtfala, van amilyen külső pereme, ami elválasztja őt a környezetétől. Ez nem csak védelem, hanem kontroll. Ez a hatás szabályozza, hogy mi mehet be, mi jöhet ki, és ezáltal tartja fenn a belső rendet. Egy homokvihar nem él, mert nincs határa. Egy baktérium igen, pedig mikroszkópikus. 2. Legyen belső rendezettsége, és tudjon energiát hasznosítani. Egy autó is mozog, de csak akkor, ha valaki vezeti. Egy élőlény viszont saját maga működik. Energiát vesz fel, akár napfényből, vegyi anyagokból, hőből, és ezzel táplálja a sejtjeit, építi az anyagcseréjét, fenntartja a struktúráját. Ez az energiaáramlás teszi élővé, nem szétbomlik, hanem ellenáll a rendetlenségnek. A fizika szerint a világ egyre rendezetlenebb, kivéve ott, ahol élet van. Ott ideiglenesen rend keletkezik. 3. Legyen képes önmagát lemásolni. Az élet egyik legbravúrosabb trükkje, meg tudja ismételni önmagát. Egy élő sejt képes kettéosztódni, és mindkét fél tudja, hogyan folytassa. Ez nem olyan, mint egy nyomtató, amit kívülről vezérelnek. Ez belső, örökölt, önjáró utasítás. A genetikai információ földi élet esetében a DNS olyan, mint egy könyvtár, ami magáról ír leírást, majd ezt másolja újra és újra. Na jó, de akkor mi nem élet? Nézzük a kedvenceket. A tűz mozog, terjed, melegít. De nem szabályoz semmit. Nem másolja önmagát struktúrával, csak elpusztít. A számítógép feldolgoz információt, míg tanulni is tud bizonyos értelemben. De csak akkor működik, ha van, aki bekapcsolja, táplálja energiával és irányítja. Egy kristály nő, alakul, sőt, néha még sokszorozza is magát. De nincs határa, nincs hanyagcseréje, és nem védi meg magát. Az autó előbb tankold meg, és még egy extra csavar. Az élet nem mindig látszik. Egy mag például hónapokig, évekig csak fekszik, mozdulatlanul. Nem nő, nem mozog, nem eszik. De ha jön a megfelelő hőmérséklet és víz, életre kell. Tehát az élet potenciális egy lehetőség, mint egy zene, ami még nem szól, de már benne van a kottában. Egy másik érdekes példa a vírus. Él vagy nem él? A válasz határeset. A vírusnak nincs saját anyagcseréje, nem tud önállóan szaporodni. Kell neki egy gazdasejt, amit megfertőz, és annak a rendszereit használja ki. Olyan, mint egy kód, ami csak akkor működik, ha betöltöd valahova. Ez a kérdés azért fontos, mert amikor idegen világokat vizsgálunk, nem biztos, hogy az élet úgy néz majd ki, mint nálunk. Lehet, hogy nem zöld, nem lélegzik oxigént, nem épül sejtekből. De ha képes határolódni, rendezett maradni, energiát hasznosítani és önmagát másolni, akkor bármilyen furcsának is tűnik, élő lehet. Ezért is próbálunk olyan definíciót használni, ami nem földközpontú, hanem elvi, ami elég tág ahhoz, hogy eleférjen az is, amit még nem láttunk, de elég szigorú ahhoz, hogy kizárja azt, ami csak életszerű. És ez a határvonal lesz majd az iránytünk, amikor az élet nyomait keressük a csillagok között. Mert lehet, hogy ami ott van, az teljesen más, mint amit eddig ismertünk, és mégis él. Hogyan keletkezhetett az első élet a Földön? Az élet eredete. Ez az a kérdés, amin a tudósok úgy vitatkoznak, mintha egy kozmikus detektívregényt próbálnának megfejteni. Nincsenek tanúk, nincs videófelvétel, de ott van a bűnjelek kavalkádja, az aminosavak, a sejtek, a DNS, a molekulák, és az a furcsa tény, hogy itt vagyunk.
A Föld nagyjából 4 milliárd évvel ezelőtt már túl volt a kezdeti forró őskáoszon. A felszínen már megjelentek tengerek, a légkör telve volt különféle gázokkal, széndioxiddal, nitrogénnel, vízgőzzel, metánnal, ammóniával. Nem így barátságos klíma, de nem is steril. És ami még fontosabb, tele volt energiával. Villámok cikáztak, vulkánok törtek ki, meteoritok csapódtak a felszínbe, szóval ha a Föld egy kondér lett volna, épp akkor kezdett volna rotyogni. És ebben a kozmikus levesben lassan elkezdtek összeállni az első szerves molekulák. Aminosavak, zsírsavak, cukrok, egyszerű kis kémiai építőkockák, de már azok, amikből a mai sejtek is épülnek. Ezeket vagy itt a Földön alakította ki a környezet, vagy meteoritok hozták. Egyik sem elképzelhetetlen, hiszen meteoritokban tényleg találtunk aminosavakat. De még messze vagyunk az élettől. Egy aminosav önmagában nem több, mint egy kis molekulás Lego elem. A kérdés az, hogyan álltak össze ezek komplex rendszerré. A tudósok szerint ez nem egy hirtelen csoda volt, hanem inkább egy fokozatos építkezés, egy 9 lépésből álló evolúciós sorozat. Először is ezek az építőkockák, aminosavak, cukrok, zsírsavak elkezdtek sűrűsödni. Nem volt, ami lebontja őket, így lassan felhalmozódtak. Ezután például iszaprétegekben vagy kiszáradó tócsákban összekapcsolódtak. Kondenzációs reakciókban hosszabb láncú molekulák keletkeztek. Kis peptidek, egyszerű fehérjék előfutárai. Ezután jött a buborékos korszak. A zsírsavak ugyanis, ahogy ma is, hajlamosak vízben gömbszerű formát felvenni, úgynevezett mikroszkópikus hólyagokat. Ezek már önmagukban is kicsit úgy viselkedtek, mint a sejtek. Van belső tér, határ, elkülönülés. És ha belsejükbe bekerült néhány reaktív molekula, akkor ott el is indulhatott egyfajta primitív anyagcsere. A nagy fordulat azonban akkor következett be, amikor megjelentek az információhordozók. Olyan molekulák, amelyek nem csak működtek, hanem emlékeztek is arra, hogy hogyan működjenek. A kutatók szerint a legesélyesebb jelölt erre az RNS. Egyfajta biológiai mindenes. Tudott információt tárolni, és bizonyos esetekben egyszerű katalizátorként is működött. Egy ilyen molekula, ha már képes volt önmagát másolni, még ha hibásan is, akkor elindulhatott az evolúció. Egyes molekulák jobban másolták magukat, mások gyorsabban, és így verseny alakult ki, nem karddal, hanem kémiai hatékonysággal. Az RNS világ után megjelent a DNS, mint hosszabb távú adattároló, a fehérjék, mint hatékonyabb munkagépek, és lassan kialakult a sejtszerkezet, úgy, ahogy ma ismerjük. És ez az egész folyamat a legjobb tudásunk szerint nem igényelt csodát, csak időt, meg energiát, meg egy kellően gazdag kémiai környezetet. A laboratóriumokban már ma is sikerül egyszerűbb lépéseit újrajátszani. Egyesek szerint pár évtizeden belül akár az élet mesterséges újrakeletkezését is létrehozhatjuk laboratóriumban. Persze a teljes kép még hiányos. Nem tudjuk pontosan, hol történt. Egy sekély tengerparton, mélytengeri hőforrásnál, vagy jég alatt fagyos tavakban. És nem tudjuk, hogyan történt. Az RNS előbb volt, vagy a metabolizmus. De azt tudjuk, hogy valahogyan megtörtént. Mert itt vagyunk. És ha egyszer már megtörtént, talán nem is egyszeri csoda volt. Talán csak egy jól összeálló kémia koktél, ami más világokon is újra és újra bekövetkezik. Csak még nem találtuk meg a következő ilyen poharat az univerzum bárbultján. Milyen kémiai alapon működik az élet, és lehet-e alternatíva a szén helyett? A legtöbben azt gondolják, hogy az élet bonyolult. De ha lehántjuk a sejteket, géneket, hormonokat és enzimeket, akkor a mélyén mindig ugyanazt a 4 elemet találjuk. Szén, oxigén, hidrogén és nitrogén. Ez a 4 alkotja minden ismert élőlény gerincét, a baktériumoktól az emberekig, a koralltól a kecskékig. De miért pont a szén a sztár ebben a kozmikus kémiai szappanoperában? Miért nem valami más, például a szilícium, ami szintén 4-es kötésű,
és még gyakrabban is előfordul a bolygók kérgében? A válasz, mert a szén egyszerre stabil és játékos. Képes 4 másik atommal összekapcsolódni, és úgy variálja ezeket a kötések hosszát, szögét és típusát, mintha egy molekuláris Rubik kocka lenne. Lehet belőle egyenes lánc, gyűrű, dupla kötéses rendszer, netán bonyolult térszerkezet. És mindez stabil, de mégis rugalmas. Ez a kombináció teszi lehetővé a fehérjék, DNS-ek, zsírok és szénhidrátok hihetetlen változatosságát. Olyan, mintha a kémiai ABC-ben a szén lenne az összes magánhangzó, és nélküle nem lehetne mondatot alkotni. Ehhez képest a szilícium, kicsit ügyetlenebb. Bár valóban 4-es kötésű, a kötései kevésbé stabilak. Szilícium-szilícium kapcsolatok gyengék, és a levegő oxigénjével szinte azonnal összeszilikátozódnak, tővédermednek. A szilícium szeret szilárd kristályokat alkotni. Pont, amit az élet nem szeret, mert ott mozgás, flexibilitás, reakcióképesség kell. És akkor még nem beszéltünk arról, hogy a szilícium alapú molekulák gyakran csak extrém környezetben stabilak. Például mélyfagyott világokon, ahol a víz jég, vagy forró kőzetekben, ahol egy átlagos aminosav már rég füstté válna. Ezért a szilícium alapú élet egyelőre inkább a science fiction világában él, mint a laboratóriumban. Persze nem lehetetlen, csak nagyon másféle környezetet igényelne. Olyat, amit a Földön nem igen találunk. De ha a kémiai gerincet a szén adja, akkor mi a helyzet a körítéssel? Itt jön be a víz. A víz a kozmikus koktél alaplé, amiben a biológiai molekulák úszkálnak, lebegnek, reagálnak. Miért éppen víz? Mert kicsi, de poláris. Vagyis az egyik fele enyhén negatív, a másik pozitív. Emiatt a víz kiválóan oldja az ionokat, például sókat és savakat, és segíti a biomolekulák közötti finom mozgást. Egyetlen vízmolekula ugyan kicsi, de ha milliókat engedsz össze egy oldatban, elképesztő kémiai dinamika jön létre. És persze ott van az is, hogy a víz hőpuffer. Nehezen forr fel, nehezen fagy meg, így stabil környezetet teremt az élethez. Még a sejtjeink belsejében is víz az oldószer. Anélkül nem lennének működő fehérjék, enzimek, ioncsatornák. De itt is felmerül a kérdés, lehet-e más oldószer? Vannak bolygók, például a Saturnus Titán nevű holdja, ahol metán és etán folyik a felszínen. Ezek nem poláris oldószerek, de bizonyos szerves molekulák mégis stabilak lehetnek bennük. Igaz, jóval alacsonyabb hőmérsékleten. Elképzelhető, hogy ezekben is kialakul valami életszerű, csak más logika szerint. Lassabb kémia, más reakciók, de egy másik világ másfajta biológiája. Visszatérve a Földre, van még egy kémiai szempont, amit nem szabad alábecsülni. Az információtárolás. A DNS és az RNS olyan, mintha az univerzum talált volna egy biokémiai pendrive-ot. 4 betű, T, G, C, és mégis képes leírni az összes élőlény tervrajzát. Ez a fajta digitális, kódolt tárolás egyszerű, de hatékony, és a szénalapú polimerek erre pont ideálisak. És itt jön a tudományos alázat. Lehet, hogy az élet máshol más utakat talált. Lehet, hogy van szilikon alapú DNS, vagy más típusú kódolás. De a lényeg akkor is ugyanaz marad. Valahol valaminek emlékeznie kell arra, hogyan épüljön fel önmaga. Információ kell, másolhatóság kell. És ehhez molekulák kellenek, nem kő, nem kristály, nem gáz, hanem komplex, újra és újra összeálló, reagáló, átalakuló kémia. Szóval lehet, hogy a szén nem az egyetlen megoldás az életre. De eddig úgy tűnik, hogy ő a legjobb játékos a csapatban. Legalábbis ebben a világrészben. A többit még csak most kezdjük felfedezni. Miért olyan fontos a folyadék, különösen a víz, az élethez? Ha élőrendszereket keresünk, mindenki ugyanazt a tanácsot ismételgeti. Kövesd a vizet. De miért pont a vizet? Miért nem a kőzetet, a napfényt vagy épp a széndioxidot? Mi az, amit a víz tud, amit más nem?
A válasz egyszerre egyszerű és zseniális. A víz a tökéletes közeg az élethez. Nem maga az élet, hanem az a színpad, ahol az élet előadhatja a nagy előadását. Egy olyan oldószer, amely nem csak passzív háttér, hanem aktív résztvevő az élet kémiai játszmájában. Nézzük meg, miért ilyen különleges. Először is a víz folyékony. Ez nem hangzik túl izgalmasan, de a tudomány szempontjából forradalmi. A szilárd testek túl merevek, a gázok túl kaotikusak. Csak a folyadékok azok, amelyek egyszerre engedik a molekulákat mozogni, ütközni, kapcsolódni, de közben elég sűrűek ahhoz, hogy ez a mozgás értelmes legyen. Olyan, mintha egy kémiai táncparkettről lenne szó, ahol elegendő résztvevő van, de nem túl sok, és mindenki képes ritmust tartani. Másodszor, a víz poláris molekula. Ez azt jelenti, hogy az egyik vége pozitív töltésű, a másik negatív. Emiatt fantasztikusan jól oldja az ionokat és más poláris vegyületeket, mint például a sókat, savakat, cukrokat vagy aminosavakat. Ez oldhatóság azt jelenti, hogy a vízben az anyagok nem csomagban lebegnek, hanem egyenként tudnak reagálni. Ez kulcsfontosságú a sejtek működéséhez. Harmadszor a víz hőpufferként működik. Nagyon sok energiát képes elnyelni anélkül, hogy forni kezdene, és sok hőt képes leadni, mielőtt megfagyna. Ezért lehet az, hogy a Földön az óceánok kiegyenlítik a klímát, és egy sejt bensejében is viszonylag állandó hőmérséklet uralkodik. A víz gyakorlatilag stabilitást ad a kaotikus világnak. Negyedszer a víz közvetlenül részt vesz a kémiai reakciókban. Például a fotoszintézis során a víz molekuláiból szabadul ki az oxigén, amit mi belélegzünk. Más reakciókban víz keletkezik, vagy éppen elvonása indít be nagyobb molekulák kialakulását, mint például fehérjék vagy DNS-ek. És van még egy trükk a tarsójában, alacsony viszkozitás. A víz folyékony abban az értelemben is, hogy molekulái könnyen mozognak egymás mellett. Így például egy tápanyag könnyedén eljut a sejt egyik végéből a másikba. Az élet gyors reakciókat kíván, a víz pedig gyorsan szállít. Aztán ott van a felületi feszültség. Ez az oka annak, hogy a víz cseppeket képez, és ezek a cseppek koncentrálni tudják a molekulákat. Talán épp ilyen cseppekben indult el az élet is. Egy kis koncentrált kémiai mini-univerzumban. De vajon a víz helyettesíthető más folyadékkal? A tudományos válasz az, hogy elvileg igen, gyakorlatilag nehéz. A Szaturnusz Titán holdján például metán és etán tavak vannak, ezek is folyékonyak, csak épp szobahőmérsékleten gázok lennének. Ott viszont a hőmérséklet olyan alacsony, hogy ezek is folyadékként viselkednek. Csak hogy ezek nem polárisak, nem oldanak jól, és a kémiai reakcióik is sokkal lassabbak. Más szempontból nézve, az élethez nem csak oldószer kell, hanem dinamika. Ha túl hideg a közeg, minden lelassul. Ha túl forró, minden szétesik. A víz ebben a szempontból tökéletesen középen van. Ez nem véletlen. Az univerzumban kevés molekula van, amelyik ilyen sokrétűen alkalmazkodó. És akkor jön a nagy felismerés. Talán nem is az életet kell úgy elképzelni, mint egy lényt, hanem mint egy folyamatot, ami folyadékban történik. Egy sejtszerű világ, ahol a határ, a belső rendezettség és a reakciók mindegy vízhez hasonló közegben játszódnak le. Ezért mondják a kutatók, ha életet keresel, keresd ott, ahol folyékony közeg van. Mert ahol van folyadék, ott mozoghatnak a dolgok. És ahol mozoghatnak a dolgok, ott előbb vagy utóbb valami történni fog. És lehet, hogy ez a valami nem más, mint élet. Csak még nem tanultuk meg felismerni a másmilyen formáit. Milyen energiaforrások működtethetnek élő rendszereket más bolygókon? Az élet nem csak rendezettség, hanem folyamatos energiaéhesség. Egy élőlény sosem pihenhet teljesen. Még alvás közben is működik a sejtlégzés, ver a szív, dolgozik az agy. De honnan jön ez az energia? A Földön a válasz szinte kézenfekvő, a napból.
De mi a helyzet olyan világokkal, ahol nincs napfény? Vagy ahol a fény túl gyenge, túl erős, vagy egyszerűen nem éri el a felszínt? Kezdjük azzal, amit jól ismerünk, a fény. A napsugárzása a Föld legtöbb élőlénye számára az elsődleges energiaforrás. A növények a fotoszintézis segítségével képesek elnyelni a fotonokat, a fény legkisebb részecskeit, és ezeket kémiai energiává alakítani. Ez a folyamat több milliárd év alatt csiszolódott tökéletesre, és alapvetően meghatározza a bioszféra működését. De mi van a nap nélküli világokkal? Itt jönnek képbe a kémiai energiaforrások, az úgynevezett oxidációs-redukciós reakciók. Ezek során bizonyos anyagok, például hidrogén, kén, vas vagy metán elektronokat adnak át más molekuláknak, és ez az elektronvándorlás energiát szabadít fel. Ez a mechanizmus már a Föld korai korszakában is működött, például mélytengeri hőforrásoknál, ahol a napfénye sosem járt. Sőt, ma is élnek ott baktériumok, amelyek teljes bioszférákat tartanak fenn ilyen módon, fény nélkül, de teljes életközösségekkel, rákokkal, férgekkel, kagylókkal. Ezek az élőlények olyan föld alatti napfényt hasznosítanak, amit a bolygó belső hője szabadít fel kémiai formában. A következő lehetőség hőenergia. A Föld belseje meleg a radioaktív bomlás és az ősi keletkezési hő miatt. Ez a belső hő hőforrásokat, vulkánokat és geotermikus rendszereket működtet. Ilyen helyeken az élőlények akár extrém hőmérsékleteken is túlélnek, és nem a hőtől pusztulnak el, hanem éppen abból élnek. Természetesen ez az energiaforma kaotikusabb és kevésbé szabályozható, de ha folyamatosan áramlik, akkor mégiscsak működhet. A mozgási energia, vagyis a kinetikus energia is hasznosítható. Ez lehet áramló víz, szelek vagy árapálymozgás. A sejtek szintjén ez azt jelenti, ha a környezet mozog, akkor a mozgás során felszabaduló energia hasznosítható. Egy lassú tengeri áramlat például elegendő energiát hordozhat ahhoz, hogy egy mikroorganizmus ATP molekulákat, vagyis energiacsomagokat állítson elő. És most kapaszkodj meg, a különbség is energia. Igen, jól hallottad. A koncentráció különbség, például ha az egyik oldalon sósabb egy oldat, mint a másikon, szintén képes energiát felszabadítani. Ezt hívjuk ozmózisnak. A sejtek ezt a különbséget kihasználva képesek munkát végezni, például szivattyúzni, anyagot átjuttatni, vagy akár energiát tárolni. Ez nem science fiction. Minden vesénk ezt csinál minden percben. De nem minden energiaforrás alkalmas az életre. Például a radioaktív sugárzás bár bőséges, túl erős és túl káros a biológiai rendszerek számára, főleg ha nincs elég védelem. Ugyanez igaz a mágneses energia esetére is. Kozmikus szinten ott van, de molekuláris szinten gyenge, nehezen használható. A gravitáció bármennyire is monumentális erő, a sejtek méretén túl gyenge hatással bír, vagyis ezek az erők közvetetten számítanak. Például hatnak az árapályra, vagy elősegítik a bolygó forgását. De direkt nem táplálnak élőlényeket. Összegezve, az élet nem válogatós, de praktikus. Ott használja az energiát, ahol elérhető, szabályozható és elég kíméletes ahhoz, hogy hosszú távon működtessen egy biológiai rendszert. Az univerzum pedig bővelkedik az energiában. A kérdés nem az, hogy van-e energia, hanem hogy milyen formában, mennyi ideig, és hogy az élőrendszerek képesek-e lekötni azt. És ez adhat reményt. Mert ha valahol akár a sötét mélyben, akár egy fagyott hold alatt megvan az energia, ott a lehetőség is megvan arra, hogy valami egyszer, talán már megtörtént, elkezdjen élni. Csak még nem kopogtatott az ablakunkon. Miért lehet, hogy a mikrobiális élet elterjedt, de a bonyolult élet ritka? Ha egyszerű élet előbb-utóbb kialakul ott, ahol megfelelőek a körülmények, akkor hol vannak az űrpolipok? Hol bujkálnak a másik intelligens fajok? Miért nem üzennek? Miért nem sétált be még egy földön kívüli baktérium sem a laborunkba? A válaszkulcsa az élet bonyolultságában rejlik.
A mikrobiális élet, azaz az egysejtű organizmusok valószínűleg nem ritkák az univerzumban. Sőt, minden jel arra utal, hogy ez az alapértelmezett életforma. A Földön is így kezdődött minden. Nem dinoszauruszokkal, nem emberrel, hanem apró láthatatlan kis sejtek hadával. És ezek nemhogy túléltek, de virágzottak. Milliárd évekig. A baktériumok, arkeák és más mikroszkopikus lények szinte mindenhol élnek, ahol csak egy csepp víz van. Találtunk őket a Mariana árokfenekén, a Szahara homokjában, radioaktív hulladékban fagyott tavak jégpáncélja alatt, sőt, az űrben is túlélnek egy darabig. Ezek az élőlények valódi túlélő művészek. De akkor mi kell a bonyolult élethez? Nos, ahhoz már sokkal több szerencsés egybeesés kell. Először is oxigén. Ez a nagy energetikai lottónyeremény. Az oxigén lehetővé teszi, hogy a sejtek sokkal több energiát termeljenek egyetlen cukormolekulából. Ez több energia, több lehetőség, bonyolultabb szervezet. Csak hogy az oxigén nem volt mindig jelen a Földön. A kékes-zöld algák, az úgynevezett cianobaktériumok kezdték el termelni, de ehhez is kellett legalább 1,5 milliárd év. Másodszor stabilitás. Egy összetett élőlény nem tud csak úgy újrakezdeni, ha történik valami gáz. Egy baktérium pár perc alatt szaporodik, ha elpusztul, jön másik. De egy többsejtű organizmus, főleg ha nagy, ha komplex, ha hosszú életű, csak stabil, nyugodt körülmények között tud igazán fejlődni. Márpedig az univerzum nem épp nyugalmas hely, sugárzások, aszteroidák, szupernóvák, kitörések, instabil csillagok. Az élet ellenségei mindenhol ott vannak. Harmadszor evolúciós áttörések. A többsejtűség, a sejtspecializáció, a szövetek, a nemi szaporodás, ezek mind külön-külön is óriási ugrások voltak, és egyik sem elkerülhetetlen. A Föld történetéből tudjuk, az élet több milliárd évig egyáltalán nem vált bonyolulttá. Nem azért, mert nem tudott volna, hanem mert nem volt rá nyomás, vagy mert nem voltak meg a feltételek. Talán máshol is elindult a folyamat, de elakadt, megfagyott, kipusztult. Negyedszer. Verseny és együttműködés. A bonyolult élet csak akkor képes fennmaradni, ha a fajok együtt tudnak élni. Ez paradox módon nem az erősebb győz logikáján alapul, hanem az ökoszisztémák egyensúlyán. Egy bálnának kell a planktonnak kell a napfényhez pedig átlátszó víz kell. A rendszer csak akkor stabil, ha minden része összehangoltan működik. És végül idő. Az univerzum lehetőségi korlátlanok, de mindenhez idő kell. Falán máshol is kialakult már bonyolult élet, de még nem érte odáig, hogy látható jeleket küldjön. Vagy már volt, de kipusztult. A bolygók élete, a csillagok ciklusa, a galaxisok mozgása, ezek mind olyan időskálán működnek, ami meghaladja az emberi élettartamot. Mi csak egy pillantásnyit látunk, az univerzum pedig egy végtelen regényt ír. Szóval lehet, hogy tömegével vannak baktériumszerű életformák odakint. De a komplex élet, az már egy kozmikus ritkaság. Egy véletlenül jól hangolt szimfónia, ahol minden hangszer pont időben és hangon szólal meg. Mi emberek ebben a nagy zeneműben talán még csak egy különös halk motívum vagyunk. Vagy az első tétele egy grandiózus, galaktikus mesterműnek. Miért nem látogatnak meg minket a Földön kívüliek, ha tényleg léteznek? Ez az a kérdés, amit minden laikus, sci-fi rajongó és csillagász legalább egyszer feltesz magának. Ha ott kint valóban léteznek idegen civilizációk, ha tényleg hemzseg az univerzum az intelligens élettől, akkor hol vannak? Miért nem jöttek még el hozzánk? Miért nem mondtak legalább egy hellót valamilyen kozmikus morzéban? Erre a kérdésre adta meg a leghíresebb választ Enrico Fermi, a 20. század egyik legélesebb elmélyű fizikusa. Ebéd közben egy laza beszélgetés során vetette fel, ha annyi idegen faj van, akkor hol vannak?
Ez lett a híres Fermi paradoxon. A paradoxon lényege, az univerzum elég nagy, elég öreg és elég sok bolygót tartalmaz ahhoz, hogy valószínűleg legyen benne intelligens élet. És mégis semmi nyomuk sincs. Nézzük sorban, milyen válaszok születtek az évtizedek során erre a furcsa csendes űrre. Egyesek szerint még nem vagyunk elég fejlettek, hogy észrevegyük őket. Talán küldenek jeleket, csak nem azon a frekvencián, nem abban a formában, amit mi keresünk. Olyan ez, mintha a hangyák próbálnák értelmezni a rádióhullámokat, de ők csak azt érzékelik, hogy melegszik a talaj. Mi pedig csak nézzük a csillagokat, és nem tudjuk, hogy épp egy kozmikus reklám megszakításon ülünk. Más elképzelés szerint az idegen civilizációk túl távol vannak. Még a fénysebességgel is évtizedekig, évszázadokig vagy évezredekig tartana eljutni egyik bolygóról a másikra. És ki az, aki ennyit utazna csak azért, hogy megnézze, mit reggeliznek a földiek? Egy halandó civilizációnak ez lehetetlen, egy halhatatlannak talán unalmas. De ott van egy kényelmetlenebb lehetőség is. Ők tudnak rólunk, de mi nem vagyunk elég érdekesek. Talán úgy néznek ránk, mint mi a földi gilisztára. Érdekes, de nem írsz neki levelet. Nem avatkozol be, csak megfigyeled. Ez a híres zoohipotézis. Mi vagyunk a bolygó állatkert, és a turistabuszok hangtalanul suhannak el felettünk. És igen, van egy sötétebb forgatókönyv is. Minden civilizáció elpusztítja önmagát, mielőtt elérné a csillagokat. Ez a nagy szűrő elmélet. Az intelligencia veszélyes. A technológia könnyen válik önpusztító fegyverré. Lehet, hogy a rádiójelek helyett a robbanások jönnek el először. És lehet, hogy már sok faj volt, csak mindegyik kihalt, mielőtt megtalált volna minket. De az is lehet, és ez a legpoetikusabb válasz, hogy itt vannak, de nem tudjuk felismerni őket. Nem humanoid lények, nem repülő csészealjak. Talán egy másik dimenzióban élnek, vagy tiszta energiaformák, vagy olyan intelligenciák, amelyeknek a gondolkodása annyira eltér a miénktől, hogy még csak nem is érzékeljük őket. Mint amikor egy kutya nem érti a verset, pedig ott van előtte a papíron. És végül lehet, hogy mi vagyunk az elsők. A világ mindenség még fiatal. A csillagok még csak most kezdtek igazán működni. Az élet talán épp csak most kezd kilépni a sötétségből, és mi vagyunk a hajnal első suttogása. A kérdés tehát nem feltétlenül az, hogy ők miért nem jöttek, hanem az, hogy mi mit kezdünk ezzel a csenddel. Félelemmel tölt el, reménnyel, vagy talán még izgalmasabbá teszi a történetet. Mert ha tényleg egyedül vagyunk, akkor minden döntésünk, minden tettünk, minden felfedezésünk kozmikus jelentőségű. Akkor a világegyetem története egyelőre rólunk szól, és nekünk kell elmondani a folytatást. Köszönöm, hogy velem tartottál ebben az univerzumot átfogó kalandozásban. Remélem sikerült egy kicsit közelebb hoznunk azt a kérdést, ami talán az egyik legizgalmasabb. Egyedül vagyunk, vagy csak még nem találtuk meg a többieket? Ha bármi gondolat megfogott, kérdésed támadt, vagy egyszerűen csak szívesen elmondanád a saját véleményed, írd meg a kommentek között. Nagyon kíváncsi vagyok, ti hogy látjátok ezt a témát, és tényleg jó érzés látni, amikor elkezdünk beszélgetni, nem csak hallgatni. Ha szeretnél mélyebben is bekapcsolódni a csatorna életébe, nézd meg a csatornatagság lehetőségét is. Exkluzív tartalmak, kulisszák mögötti pillanatok és közös gondolkodás vár. És persze, ha még nem tetted meg, iratkozz fel a csatornára, és nyomd meg a kis harangikont is, hogy ne maradj le a következő utazásról. Ha érdekel a tudomány, a világ rejtélyei, és szeretsz elgondolkodni azon, hogy mit is jelent embernek lenni ebben az elképesztően hatalmas univerzumban, nézz szét a többi videó között is. Biztosan találsz kedvedre valót. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit. Nettanar. Stay curious and discover the wonders of the world.